Elektromos autóbuszt töltenek a pécsi buszvégállomáson, Uránvárosban. Ilyen töltőállomásra, illetve elektromos járművekre is pályázik az önkormányzat most júliusban a Hundánál, vagyis a Mobilitás Fejlesztési Ügynökség ZRT-nél. A gazdasági alpolgármester azt mondja, valójában ezt már korábban begyújtották. Beadtunk korábban 3 elektromos csuklósbuszla pályázatot, ennek a tartalmi értékelése megtörtént, igazából teljesen pozitív elbírálás jött, tartaléklistára kerültünk. Ezt követően közölte a Honda, hogy ezen a forráson nincs több pályázati pénze, forráshiány alakult ki, de van egy új pályázatot, adjuk be. Igazából ez történt, hogy azt a pályázati benyújtást, ami kvázi idézőjelben szakmailag nyertünk rajta, de nem volt több pénz a keretbe, azt egy újba nyújtottuk be most múlt pénteken, és abba bízunk, hogy a Honda ezen a forrássoron talál pénzt, ha szabad így fogalmaznom, és akkor a buszvásárlás indulhat. Ruzsa Csaba azt mondja, több elektromos buszt akartak, de a lehetőségekhez kell igazodniuk. Eredetileg azért azt látni kell, hogy 8-10 csuklós buszra szerettünk volna pályázni. Eleve a pályázati kiírásúval alacsonyabb kereteket adott meg, ugye már ez a forrás kérdés korábban nyomta a rendszer. Ugye most 3-at engedtek be. A 3 az ugye az egy maximum, tehát most igazából hogy 1-2 vagy 3 mellett dönt a Honda, ezt nem tudjuk. És ugye a töltő az hozzá kapcsolódik, ugye ha ezt a 2-t engedi, akkor mi abban bíznánk pozitív esetben, hogy 3 busz lehetne venni, és legalább egy plusz töltőállomás bővítéssel lehetne megoldani. Ugye ezeknek az előkészítései többek között mondjuk az uránvárosi buszpályaudvaron már megvannak. Ugye ennek a beszerzése nagyjából szerintem egy év, tehát ezért jövő évre közbeszerzéseket figyelembe véve futhatnának be a buszok. Kiemelt cél, hogy környezetkímélő és olcsóbb üzemeltetésű e-buszokkal töltsék fel a pécsi járműflottát. Ennek ütemezése a megszerezhető forrásoktól függ, mondja az alpolgármester. Az uniós források tekintetében egy megállapodás létrejön, akkor bízunk benne, hogy nagyobb flottára is tudunk pályázni. Ennek ugye az önereje a városnak megvan. Tehát, hogy ezt az év elején is rögzítettük, hogy az ott esetben 8-10 buszra is, ami mondjuk 3-4 milliárdos beruházás lett volna, ahhoz is tudtunk volna önerőt adni. Most ugye ennek arányaiban a kevesebb, mint a fele a pályázati kiírás miatt. A másik, hogy ugye az úgynevezett tükebusz hitel, ami jövőre fizeti ki a város az utolsó részletet, tehát az azt jelenti, hogy még idén van 1,2 milliárd, ezt is kifizeti jövő decemberig, ugye az azt jelenti, hogy 26-os saját forrásból történő beruházásokat is el tud indítani, mondjuk elektromos buszok esetében, ha és amennyiben az uniós források nem jönnek meg. Ha megjönnek, akkor értelemszerűen önerőbe tesszük bele. Tehát az elektromos busz program mindenképp megy tovább Pécsen. Annak lehetőségét is vizsgálják, hogy több nagyvárossal közösen lehet-e elektromos busz csomagokat vásárolni EU szinten, tudtuk meg Ruzsa Csabától. Most egy 1,5 milliárdos beruházást jelenthet a 3 e-busz beszerzése és a töltőállomás bővítése. Ehhez a város mintegy 220 millió forint önerővel járul hozzá.